A szokásoktól eltérően ezúttal nem a szabad téli szezon végén, hanem az elején rendezték meg a felnőtt országos bajnokságot, amely a 122. volt a sorban. A nyíregyháziak 20 versenyzővel utaztak Székesfehérvárra, közülük többen ifjúsági, illetve utánpótlás korúak voltak. A küldöttség végül 9 éremmel tért haza, 1 arany, 5 ezüst és 3 bronz volt a háromnak nyíregyházi termése. Kiemelném a dobókat. Szikszai Röbi majdnem megverte Kőváguh Zoltánt, aki a olimpián is vett már részt, illetve kiemelném még Kerekes Dórát, aki szintén jó dobással második helyen végzett, Kerekes Lacit, aki 17 méter fölötti dobással szintén második volt. A futók közül pedig Osváth Krisztinát, aki 800 méteren utánpótlás Európa bajnokságra kiküldetési szintet futott, és 400-an is meg lett volna neki ez a szint, csak ott az időmérő szerkezet felmondta a szolgálatot, és így nem hitelesítették az eredményét. A nyíregyháziak aranyérmét Bakosi Péter szerezte, aki sorozatban 5. alkalommal végzett az élen a felnőttek között. A jelenlegi magyar mezőny belül kiemelkedik, bár a formája nem volt meggyőző a verseny előtt, és a versenytársa igen jó napot fogok itt, tehát nagy küzdelemben, végülis utolsó ugrással, 216 cm-es idei legjobbjával tudta hozni úgymond a kötelezőt. Pár Robin a megszokott módon mindig egy érmet legalább szerez magyar bajnokságon. A hármas ugrásban az neki is úgy gondolom, hogy a harmadik hely volt a reális, távugrásban ott sokkal sűrűbb volt a mezőny, az egy picit meglepetés volt számomra, hogy végülis harmadiknak tudott lenni. A következő érmet a Zajász Petra, hármas ugró kislányom szerezte, akit most igazoltunk Debrecenből össze. Ő több mint 30 cm-es egyéni rekorddal tudta ezt a teljesítményt hozni, tehát számomra végül is meglepetés volt, hogy érmet tudott szerezni a felnőtt magyar bajnokságon. Mivel a nyíregyházi atléták közül életkorukat tekintve többen is most kerültek a felnőttek közé, a 9 érem mindenképpen biztató a jövőt tekintve, ugyanis időre van szükség ahhoz, hogy az utánpótlásból kiöregedve a sportolók belerősödjenek a felnőtt mezőnybe. Én azt hiszem, hogy egyik napra a másik napra nem megy ez, de mint az eredmények is mutatják, már most a felnőtt magyar bajnokságon ott vannak az élvonalban, és kell még azért néhány év, 2-3 év legalább, hogy a nemzetközi porondon is megmutathassák magukat. Illetve az említettek közül már Szikszai Robi, Kerekes Dóra, ő már nemzetközi meghívásokat is kap, tehát már jegyzik a nemzetközi atlétikai versenyzők között, és hát remélem, hogy Osváth Krisztina is hamarosan ott lesz, hiszen a utánpótlás Európa bajnokságon megmutathatja, hogy mit tud. A felnőtt bajnokság után következnek a korosztályos országos bajnokságok, amelyeken szintén több éremesélyes nyíregyházi atléta áll majd rajthoz. Az elmúlt hétvégén az is eldőlt, hogy a magyar csapat a bizonytalan kenyai belpolitikai helyzet miatt nem indul Nairobiban az ifjúsági világbajnokságon. Így a hármasugrásban szinte rendelkező Leveleki Bence az olaszországi junior Európa bajnokságon képviselheti a nyíregyházi színeket.